Tudjátok, vannak tipikusan ezek az emberek, akik imádják az állatokat, tényleg az összes fajta állatért megvesznek, a kutyákért képesek meghalni, de ők maguk valójában soha semmilyen állatot nem tartottak, maximum egy törpehörcsögöt. Na most hát ez vagyok én így körbeírva. Sziasztok srácok, én viccelek vagyok és üdvözlök mindenkit a mai videóban. Amit az előbb elmondtam, azt szerintem sok ember át tudja így élni, vagy legalábbis tud ezzel azonosulni. Az állattartás rengeteg odafigyelést igényel, nagyon sok időt, és hát hogyha valakinek ez a kettő közül valamelyik nincsen meg, vagy nincsen rá lehetősége, akkor ő nem fog kutyát tartani. Szóval ja, egész gyerekkoromban én voltam az a srác, aki konkrétan azért járt át a spanokhoz, hogy a kutyával játszhasson. Átugrottam, eldobtam a labdát, visszahozta nekem, mondtam, hogy így leült, mondtam, hogy feküdj, lefeküdj, hát a gyerekek imádtam tényleg a kutyákat, viszont nekem sajnos sosem volt, mivel gyerekként még nem házban laktunk, hanem lakásban, most pedig már egyszerűen nem lenne rá időm, úgyhogy valószínűleg csak nyugdíjas koromra lesz majd kutyám, de hát hogyha vártok egy 40-50 évet még, akkor látni fogtok tőlem kutyás videókat, addig pedig itt van ez, hát most na ennyi, itt van akkor a mai videó, ezt most osszátok be egy jó 40-50 évre. Na de inkább vegyük is komolyan a dolgokat, ugye mindenki imádja az állatokat, mindenki szereti a kutyákat, éppen ezért a mai videóban egy olyan válogatást hoztam el nektek, srácok, ahol különböző vicces és aranyos kutyás képeket fogok nektek bemutatni. Tehát így összefoglalva a mai videó az egyszerre lesz aranyos és egyszerre lesz vicces. Szerintem az a tökéletes párosítás. Úgyhogy azt mondják, aki szereti az állatokat, az már rossz ember nem lehet. Hogyha szereted az állatokat, akkor mindenképpen csapj egy lájkot erre a videóra már most. Meg akarom nézni, hogy hány jó ember van ezen a csatornán. Szerintem mi mindannyian jó emberek vagyunk legbelül, hogy gyerekek, csapjátok szét azt a lájkot, és kezdjük végre a videót. A leírás az annyi, hogy erre értem haza ma, mindössze a kutya az enyém. Tehát, hogy lényegében van egy kutyus, aki egy annyira fantasztikus és izgalmas életet él, hogy mindenfajta más állattal lespanolgat, van neki egy macska barátja, tökre jó, de nem csak ennyi, hanem még van egy konkrét rénszarvas barátja is. Tehát ott van neki Rudolf is mellette, hogy láthatjátok, téli műszakban húzza a szánt, most pedig így, ha már jön a tavasz, ugye hát több ideje van. Úgyhogy mint láthatjátok is, a kutyus mindenkivel lespanolt, és mindenkit áthívott egy kis bulira, és hát ugye erre ért haza az emberkénk. Tökre aranyos kis kép, a kutyus az úgy néz ki tényleg, mint aki átbulizt az egész éjszakát, és alig aludt mindössze csak 4-5 órát, nagyon maximum. A macska az igazából ilyen rossz kedvű, vagy hát ilyen fenyítősen néz, mint általában a macskák, akik 99%-ban szoktak. Szarvas meg hát ott van valahogyan, és elég fura, hogy ugye a saját lábára van ráülve, vagy ráfeküdve. Nem tűnik túl kényelmesnek, legalábbis én nem nagyon tudnék így aludni. És tudom, nem kell mondani, így alszanak a macskák is, a kutyák is, csomó minden állat így alszik, mindegy, egyszerűen csak viccesen néz ki. Nézzük inkább a következő képet. 21. nap. Egyelőre még senki sem gyanakszik. Ez ennek a képnek a leírása. A kutyus az ugye szájába vette ezt a kis teniszlabdát, és hát fogta magát és beugrott a kacsák közé. És hát úgy volt vele, hogy figyelj, miért is ne. Szóval akkor egy gyors kis játékot most így be is adnék nektek, ez egy interaktív dolog. Keressétek meg ezen a képen a kutyát. Egyszerűen nem fogjátok tudni. Csak is azért tudom, hogy egy kutya van ezen a képen, mivel láttam ennek leírását fölötte, de alapvetően szerintem lehetetlen ezt észrevenni. Úgy beleolvadt ebbe a képbe gyerekek, itt már nem is kutyát, hanem egy kaméleont kell keresni. Ez egy kaméleon kutya. Hogyha bárki észrevette, hogy ezen van egy kutya és hogy hol van az a kutya pontosan, akkor az írja meg nekem kommentekben. Én itt csak kacsákat látok. Meg egy hosszú fülű kacsát. De az is egy kacsa. Az nem kutya, az egy kacsa. Van az az érzés, amikor szeretnél készíteni egy ilyen családi fotót. Tudjátok, még régen nem voltak selfik, leraktad a kamerát, oda kellett futni, és akkor gyorsan elsült a kép mondjuk 5 másodpercen belül. Szóval azok a tipikus jó kis régi családi fotók, ahol bármennyi képet készítettél, mindig legalább egy ember rosszul nézett ki rajta, vagy elnézett, vagy pislogott, vagy üvöltött egyet, vagy tüsszentett egyet, vagy nem tudom. Tehát ezek az ilyen tipikus félre sikerült családi képek. Na most a következő fotó az konkrétan erről fog szólni. Összeszedte a 4 kutyusát, letette az ajtó elé, és hát le akart őket fotózni, mert látta az Instagramon mennyire aranyos képeket szoktak feltenni. Itt vannak az eredmények sorban, tehát igazából 4 kép készült el, egyik sem lett tökéletes. Már itt az összes önmagában tökre aranyos és nagyon vicces, de értitek, mire gondoltam, nem azok a tipikus Instagramos kutyás képek. Az első, ahogy láthatjátok, a nagy lebegőfülű kutyus ott éppen meditál, tehát látszik is az arckifejezésén, ő már a zen állapotba került, mögötte lévő éppen a joghúrtot nyalogatja itt az orrának a végéről. A középső kutyus már látott egy-két Instagram modellt, már tudja, hogy hogyan kell elnézni a kamera mellől, ott éppen az elmerengős pózt adja be neki. Az utolsó pedig ő még fiatal, egyszerűen csak így mosolyog a kamerába. Úgyhogy ez lenne az első fotó, na most ezt megpróbálták még egyszer. Kezdésnek a felső kutyus az ideges lett, mert már elfogyott a joghúrt. Már nem tud mit lenyalogatni az orra hegyéről, pedig a legkedvencebb banános joghúrtja volt. A jobb szélső kutyus még szépen kihúzta magát, ő készen áll a fotóra, egy ilyen arisztokratikus beállás. Az épső kutyus még továbbra is elmerengőben van, ő még azóta is gondolkodik a nagy filozófiai kérdéseken. Az utolsó pedig tökre megszeppent, lehajtja a fejét, hatalmas boci szemeket itt előkapta. Tehát összességében egy tökre jó kis kép, leszámítva azt, hogy a felső kutyus az megvadult, mert elfogyott a kutya szegénynek. De hát ezt nem adták fel, persze érkezett és a következő kép, itt ahogy láthatjátok is, kicsi kutyus az úgy aranyos, a mellette lévő is tökre jó el van, a jobb szélső hát éppen tisztálkodik és nyelvét öltögeti, a felső pedig
pedig hát nem tudom mire gondolt, kirúgta a nyelvét. Tudjátok, van ez a nyelvkirúgós emoji, ez a husky, ez konkrétan azt csinálja. Tehát ha megnézitek a jobb felső képen a huskyt, meg a bal alsó képen, az egyiken még tiszta, morzos, meg ideges, bárkit széttépne, a bal alsón pedig kiölti a nyelvét, tökre kis butuska tekintete van, tehát ez egy ilyen érzelmi ingadozás a kettő kép között, nagyon aranyos. A negyedik nekifutása, hát gondolhatjátok, hogy hát akkor oké, négy nekifutás volt, az utolsó már biztos, hogy akkor elkészült és jó lett a fotó, nem teljesen, tehát ez most így néz ki. A felső kutyus az egy nagyon-nagyon fura fejet vág, egy ilyen flegmába áthajló, fáradt fej. Kicsi kutyus aranyos, a középső eddig ezen a képen néz ki talán legaranyosabban. A jobb szélső pedig, ne kérdezzétek mire gondolt, egyszerűen csak tönkre akart tenni a kép, és kinyújtott a nyelvét ilyen 20 méter hosszan. Úgyhogy ez igazából a családi fotóknak a négy fázisa. Minden esetre reméljük, hogy a századik próbálkozással elkészült egy jó kis kép, amit igazából már ki is lehetett volna rakni akár Instára. Ez már sosem fog kiderülni sajnos. Na most készüljetek fel srácok, a következő kép az nagyon-nagyon cuki lesz. A pontos kutyafajtákat lehet, nem jól fogom mondani, de van nekünk egy ilyen Stafford Bull Terrierünk. Ezek a tipikus ilyen alacsony kis kutyusok, akik tök aranyosak, de hát nem tudnak túlságosan nagyra ugrani vagy nagyra fellépni, mivel hát pici a lábuk. Na most ennek a kutyusnak egy saját lépcsőrendszere van a kanapéhoz, hogyha fel akarna mászni, akkor csak pár kis lépést kell megtenni, és már fent is van. És hát itt történt egy olyan kis malőr, hogy az emberünk a kutyának a gazdája, hát szépen felporszívózott és elfelejtette visszatérni ezt a kis lépcsőt a kanapéhoz, és hát a kutyus felmászott rá, és teljesen kétségbe esett, fejjel néződik, hogy hol vagy már gazdi, nem tudok felmenni a kanapéra, most mi lesz velem, a föld is lávából van, le fogok esni, és akkor mindenek vége. És hát szegény kicsikét így megrémülten néz, de nagyon aranyos egyébként tényleg. És hát bezoomolva pedig tényleg látszik is hatalmas szemén a nagy gondolkodás, hogy basszus, most mit fogok csinálni, most mi lesz velem, nem tudok felmenni a kanapéra, most mit csináljak? Úgyhogy még csak három képet néztünk meg kb. És már most akarok egy kutyát. Nem tudom, mi lesz velem ennek a videónak a végére. Oké, tehát van a következő képünk. Előre leszögezem, hogy a kutyusnak a szájában egy csont van. Tehát a YouTube eddig az összes videómat kivétel nélkül, ezt most túlzások nélkül gondolom nektek srácok, az összes videómat nem családbarátnak érzékelte, tehát konkrétan azt mondta, hogy figyelj, ez kifogásolható tartalom. Pedig mindössze csak iskolai lifehack-eket mutattam. Konkrétan még a beszélgetős videómat is rossznak érzékelt, amikor csak ültem és beszéltem nektek. És így néztem, hogy mi van ezzel az egésszel. Mindegy, a következő képen rossz, aki rosszra gondol, itt van nekünk tehát a fotó. A kutyus hát ő kapott egy csontot, amit a rossz irányba szokott megfogni, mert neki így kényelmes, hogy így szokta meg. Mármint szokta meg, na, hogy valaki a kárt P-nek értse véletlenül, mert még véletlenül sem azt mondtam. Tehát igen, mindössze annyit kérnék karácsonyra, hogy a kutyám normálisan tudja megfogni ezt a csontot, mert hát így egy kicsiket elborultan néz ki, és hát ez a szomszédok előtt elég sok nevetséges szituációt tud szülni. De milyen kis szomorkásan néz már ki amúgy, nem is értem, mi történt fel, de annyira kis szomorkás, mindössze csak az a csont nyújt neki egy kis vigaszt, amit persze direkt félreérthetően tart a szájában. Na most a következő tekintet, az a két hatalmas nagy szem, az ő szerintem mindent elárul. Van a kutyusnak egy kedvenc plüsse, amit ki kellett már most, mert már nagyon régi volt, már nagyon koszos volt, bedobták a mosógépbe, oda ment mellé a kutyus, és hát észrevett, hogy basszus, ő az enyém, ő az én picinyem. Mit csinál ebben a gépben? Hát szedjük már ki szegényt, hát teljesen rosszul érzi magát, innen látom. Tehát valami ilyesmire gondolhat kb. A két hatalmas szemét elnézve. Illetve hát nem tudom, de tényleg kíváncsi lennék, hogy mégis mi zajlik le a fejében. Elég vicces tekintetet ad, tehát szegény valószínűleg nagyon-nagyon megrémült. De hát amint a mosás véget ért, fél órán belül visszakapta a kis játékát, úgyhogy valószínűleg minden megoldódott. Júj! Na ilyet gyerekek még soha nem is láttam, tehát a következő képünkön itt van egy kis kutyuska, akinek konkrétan az egész teste fehér, és csak a feje lett fekete. De az viszont is fullba lett fekete, tehát még egy folt sincsen rajta. A leírás az igazából vicces, amikor a kutyus nyomtatóból elfogyott a fekete festék, és hát ugye a fejére még volt elég festék, a testére pedig már nem, egy ilyen baráti kis poén. De amúgy ez az egész sztori tényleg összességében, a kutyusnak a feje az fekete, a teste pedig fehér, ezért elképesztő különleges szerintem. Tehát ez annyira egyedi, hogy ilyet még soha nem is láttam. Na ez vagyok én minden egyes szombat hajnalban, amikor végre hazaértem a buliból, vagy éppen a szórakozóhelyről, vagy bárhonnan. És tudom, hogy jön a szombat, és végre majd nem kell korán felkelnem. Így kidőlök úgy, ahogy vagyok, ahol éppen vagyok, és hát rólam is kb. Ilyesmi képek készülhetnének. Felső kutyusnak amúgy ez a random kéz, vagy hát lábtartása az úgy külön említésre méltó szerintem. Többiek azok ugye el vannak, de az a felső az teljesen kész van. Ő aztán egész nap csak futott, Usain Bolt sebességgel megtett vagy 100 kilométert, hát így néz ki azután. Tehát ez így nem tudom, hogy történt. De elég viccesen néz ki. Lent van a normális kutyus, fent pedig a fura természetű kutyus, és hát az alsó az így néz fölfelé, hogy figyelj, mi van veled, megbolondultál, mit csinálsz te ott fent? Mondjuk az tényleg egy jó kérdés, hogy vajon hogyan került oda fel, és hát erre a magyarázatom nekem mindössze annyi, hogy előző életében valószínűleg macska volt, és ez pedig a reinkarnációja, és hogy megmaradt ebben a macska ösztönök, csak ezúttal egy kutya testébe született meg. Valami ilyesmi sztorit tudnék ezzel a képhez elképzelni. Következő kép valószínűleg minden kutyatartónak az egyik rémálma,
Itt van mellettem egy tökre aranyos, teljesen szép kutyuska, hófehér bundával, jól ápolt meg minden. És hát ugyanez a jól ápolt kutya itt van fél órával később, amikor végre kijött az iszaptengerből, amikor kijátszotta már magát Shreknek a földjén bent a mocsár közepén, és hát a hófehérből lett egy full barna kutyus, akit úgy szépen haza kéne vinni a kocsitban, úgyhogy nem koszol mindent össze, otthon be kell vinni a házba, úgyhogy megint csak nem fröcsköli szét az egész közlekedőt, meg a szőnyeget, meg semmit, aztán pedig szépen le kell őt mosdatni egy ilyen jó fél órán keresztül. De legalább jól érzi magát, látszik rajta a jó kedv, úgyhogy igazából megérte, én azt mondom. A következő kép az ilyen gyerekkori álmom volt nekem, hogy egy akkora hatalmasnak kutyám legyen, amit tényleg már ilyen medve méreteket ölt kb. És rá tudjak ülni a hátára, és el tudjak vele vágtatni a boltba, hogy szépen leültetem, megvár engem, és amikor kijöttem a boltból a táskámmal együtt, felpattanok megint a hátára, és aztán pedig szépen hazavisz engem, és hát rohanunk egy hatalmasat össze-vissza mindenfelé, az emberek meg csak néznek minket. Hát mindig is akartam egy ilyen medve kutyát, akivel lehet lovagolni, meg tökre jókat játszani. Hát ő ennek a tulajnak ez így megvan konkrétan, és hát ugye a leírás egyébként pont erre utal, amikor kezdesz rájönni, hogy valószínűleg nem egy kutyát, hanem egy jeges medvét adoptáltál, vagy hát fogadtál örökbe, de ja, én ennek minden egyes percét élvezném, az teljesen fix. Szegény kutyus, de tényleg ugye a leírás is, hogy láthatjátok, hogyha az irítségnek lenne egy feje, úgymond egy ilyen arckifejezése, akkor az így ez lenne. Kisbabának éppen a cicus van a kezében, és hát a kutya pedig ezt nem éppen díjazza, és a teljesen észrevétlenül egy ilyen irigy fejet vág szegény, hát ugye ő is akarna egy kis figyelmet, de hát éppen nem ő kapja meg. És ez elvileg tényleg így van már, mint hogy jó, nem voltam soha állattartó, mindig csak hallottam ezeket, hogy állítólag, hogyha mondjuk átjön egy haverod, és éppen a haveroddal foglalkozol, és nem a kutyával, akkor ő tényleg így irigy lesz, és oda fog menni közétek, meg ilyesmi. Mármint ezt így hallottam, hogyha bárkinek van kutyája, és már bármikor átért ehhez hasonló ilyen irítség, rohamokat, vagy ezt nem is tudom, hogyan fogalmazzam meg, akkor az írja meg nekem kommentben, hogy ez hogyan néz ki pontosan, ez tényleg erről lesz, hogy a kutya érzékel, hogy nem ő kapja meg a figyelmet, és akkor oda megy és figyelmet akar szerezni majd magának? Kíváncsi vagyok, ez veletek hogy volt, úgyhogy tényleg írjátok meg az ilyen tapasztalatokat. És akkor a végére pedig egy olyan képet hoztam, ami egy nem régen feltöltött videómhoz a végé kapcsolódik. Ugye voltak ezek a vicces autók, vagy hát félre sikerült poénos tuningok, na most a következő képünk az pont erről szól. Amikor akarsz egy igazán jó, szép, letisztult, sportos autót, akarsz magadnak egy Jaguart, ugye hát alapvetően így néz ki a logója, azt hiszem ezt már mindenki látta, de hát sajnos nincsen meg hozzá elég pénz, úgyhogy fogad magad és hát megoldod sufniba, és az pedig így szokott általában sikerülni. Figyelj, hát egy ilyen töredék áron létrejött Jaguar, ami még jobban is néz ki, mert igazából van hozzá egy kutya is. Ja, és nyilván ez csak egy poén volt, tehát nem kellnek semmifajta állatvédő egyesületek ide most a komment szekcióba. Ezek mind csak poénos képek, és amikor a kutyát is feltették a motorháztetőre, akkor nyilvánvalóan nem indultak el vele, tehát nem esett le a kutya, és nem történt semmifajta baja. Chill, mindenkinek mondanám csak, hogy chill. Ez egy kis egyszerű, poénos videó volt, és egy kutyának sem esett bántódása, úgyhogy ja, mindössze csak azért mondtam ezt el, mert 2020-ban vagyunk, és tudom, hogy mindenbe már belekötnek az emberek, de így már aztán semmibe sem fognak tudni belekötni. Úgyhogy srácok, ez lett akkor a mai videó, nagyon remélem, hogy élveztétek, hogy ez így volt, akkor ezt mindenképp egy lájkkal tudjátok majd nekem jelezni. Azt kell mondjam, irigy vagyok azokra, akiknek van kutyája. Mivel nekem valószínűleg sokáig még nem lesz. De ha bárkinek van kutyája és szeretné, hogy dobáljam neki a labdát, akkor az kommentben mindenképpen jelentkezzen. Srácok, mindenképpen csatlakozzatok a csapathoz, azaz iratkozzatok fel rám, hogyha ezt nem tettétek volna meg. Így nem fogtok lemaradni a következő videókról. Iratkozzatok fel, nyomjátok be ezt a kis csengő ikont, és akkor látni fogjátok az összes új videót, mivel lehetséges, hogy már holnap is felteszek egy videót, és lehetséges, hogy azután pedig rögtön még egyet felteszek majd másnap. Úgyhogy srácok, mindenképpen kövessetek, tartsatok nyitva a szemeteket, mivel meg fogom még fűszerezni YouTube-ot jó pár videóval, higgyétek el nekem. Na de minden esetre köszépen, srácok, mindenkinek a figyelmet, hogy érdekelteket esetleg egy következő videó, amiben a macskás oldalát nézzük meg ennek az egésznek, tehát a legbiztosabb macskás képe, illetve a legcukibb macskák így összerakva, akkor ezt mindenképpen írjátok nekem kommentben, hogyha legalább annyi embert érdekel a macskás sztori, mint ez a kutyás dolog, akkor el fogom hozni azt is. Viszont én most megköszönhetek a figyelmet már 20-szorra, legközelebb ismét találkozunk, addig is még, sziasztok!